Japán Szeto elképesztő formában van, 200 pillangón világcsúcsot úszott, itt biztosan neki fog menni a mezőnynek, még ha Ryan Lochte 3.55-50-es rekordja jelenleg megdönthetetlennek tűnik is. Mögötte kiadóak a helyek, akármelyik magyar fiú odaérhet, ezt én nyugodt szívvel merem mondani, kulcskérdés lesz majd a mellúszás, ez Petrov Iván a lelkemre kötött, hogy mondjam el, kulcskérdés a mellúszás, ami az előfutamban Gyurtag Egének ment jobban. Aki érkezik, ugye rövidpályás világbajnoki bronzérmes. Bernek Péter, ő pedig Európa bajnok, és az egyéni csúcsa az 3.59.47, ez egy tavaly decemberi úszás, de azt tudjuk jól, hogy Péternek több hónapos egészségügyi problémája volt, betegsége volt, és talán nem tévedek nagyot, ha azt mondom, hogy azért is vállalta be évvégén ezt a rövidpályás világbajnokságot, mert kvázi kilométer hiánya van, hiszen nagyon sokat ki kellett hagynia, úgyhogy tiszta szívből szurkolok neki, hogy a visszatérés itt ebben a döntőben esetleg egy éremmel történjen. Nagyon-nagyon megérdemelné Bernek Péter. És hát jönnek folyamatosan az ellenfelek, de hát valóban Daya Szeto az, akit ki kell emelni, aki egyfelől olimpiai bronzérmes, másfelől pedig, ahogy említettem, 200 pillangón világcsúcsot úszott, úgyhogy bármi, tényleg bármi elképzelhető vele kapcsolatban. Az előfutamok során egy 4.005-öt úszott, de ennél van bőven jobb egyéni csúcs, a 3.56-tal kezdődő, ugye a világcsúcs pedig 3.55, Ryan Lochte, ahogy említettem, ami szintén nem egy friss világcsúcs, mert 2010-ben úszta Dubajban, az Egyesült Arab Emirátusokban. Szóval az egyesen fönn Gyurta Gergely, a kettesen a japán Takeuchi, a hármason Peri Bono, a négyesen Daya Szeto, az ötösen Almeida, a hatoson Fraser Holmes, a hetesen Bernek Péter, és a nyolcason João Alexandre Vital Portugáliából. Két évvel ezelőtt Szeto nyerte ezt a számot, tehát a címvédő is ő egyben Max Litchfield és Verrasztó Dávid előtt. Mint ahogy Nagymedencében, Verrasztó Dávidnak ugye tavaly Budapesten sikerült egy ezüstérmet szereznie Chase Callis mögött. És megelőzze Daya Szetót, azért azt hozzá tenném, de Dávid most nincs itt. Úgyhogy nagyon-nagyon szurkolunk Gegének fönt az egyesen, és Bernek Petinek a hetes pályán. És természetesen figyelünk a mellúszásra, hogy Petrov Iván kérte, mert hogy szerinte az lehet majd az egyik kulcskérdés. Túl az első 25 méterem. A négyes pályán Daya Szeto már most vezet. Ő abban a kék nadrágban úszik, fekete sapkában, és fél szemmel próbálom nézni, hogy hol vannak a magyarok. Egyelőre Bernek áll jobban, 26 századdal világcsúcs részidőn belül, és Bernek Peti nekiugrott ennek a távnak, hiszen a harmadik helyen fordul jelen pillanatban. Na, ez egy nagyon-nagyon jó kezdés. 25-7 volt az első 50-es részideje Bernek Péternek, 26-33 Gyurtának. Szeto nagyon elment ettől a mezőnytől. Ahogy azt én a bearangozóban mondtam is, itt egyértelműen ő a nagy favorit. Az a kérdés, hogy egyfelől lesz-e világcsúcs, másfelől, hogy Bernek Péter ezt az elképesztő tempóját tudja-e tartani, mert hogy jelen pillanatban már a második. 54-8-al, 29-10 volt a második részideje Berneknek. Gyurta Gergő pedig az ötödik helyen fordult egyébként 100 métert követően. Szetónak nagyjából másfél-két testhossz előnye van, viszont Bernek Péter ott jön a második helyen. 150-nél Szeto még mindig bőven világcsúcs részidőn belül másfél másodperccel. Berneknek ez a részideje, ez egy 30,4-es volt. 1.25-2-re fordult. És egyelőre csodálatosan versenyez Bernek Péter, és nagyon bízom benne, hogy bírni fogja majd a végét, hiszen azért neki tényleg nagyon komoly verseny és kilométer és edzés hiánya van, de hát a szíve viszi előre, és egyelőre majdnem egy testhossz az előnye a többiekkel szemben. Szeto még mindig világcsúcs részidőn belül, de minket most Bernek Péter sokkal jobban érdekel. Gyurta Gergely az ötödik helyen fordul, Bernek Péternek 29.55-ös volt ez az 50 métere.
1.54-75-re fordult egyébként Bernek. Egyelőre csodálatos, egyelőre fantasztikus, amit Bernek ott művel a medencében. Nyilván azért Fraser Holmes mellett a hatoson nem adta még föl azt, hogy esetleg megfogja a magyar fiút, és azért most látszik, hogy egy picit elkezdett lassulni Bernek, és kezdenek rá fölúszni Fraser Holmes is, illetve az ötösön Almeida. Szetó továbbra is repül 1.21-el világcsúcs részidőn belül. Bernek Péter a harmadik helyen fordul, 2 perc 30,75 századdal, ez egy 36-os résztáv volt most. És ezzel ugye a stúdióban ülők tudnak számolgatni. Ugye nem véletlenül említettem, hogy a mell az egy nagyon fontos úszás, nem, és egy kulcskérdés. És itt már lehet látni, hogy Bernek visszacsúszik a negyedik helyre, miközben Szetó megállíthatatlan, és Ryan Lochte világcsúcsát ostromolja. De közben Gyurta Gergő elindult fölfelé, csak mondom. Gege már a negyedik helyen van a számítógép szerint, Bernek pedig visszacsúszott az ötödikre. Tehát itt most fordult a kocka, és úgy néz ki, hogy Gyurta Gergő lesz az a magyar, aki esetleg jobb helyen tud majd végezni, hogy a mellúszás is az előfutamban Gegének ment jobban. 350 méternél vagyunk. Már csak egy oda-vissza, és a két magyar az nagyjából együtt úszik a negyedik, ötödik helyen, Szetó pedig kezd egy picit lemaradni a világcsúcs vonaltól. Mögötte egy óriási harc bontakozik ki Almeida és Fraser Holmes között, és utána jön a negyedik, ötödik helyen a két magyar. Bernek fordult ötödiknek, Gyurta negyediknek. Gyurtának 29.66, Berneknek 29.63 volt az előző részideje. Ebben a pillanatban Szetó óriási fölénnyel megnyeri ezt a versenyt. Fraser jön be a második helyre. A harmadik lesz Almeida, és utána ott jön a negyedik és az ötödik helyen a két magyar. Egészen pontosan Gyurta Gergely 4.04.74-jel. Negyedik lesz, nem, bocsánat, Bernek lett a negyedik. 4.04.71-jel, és Gyurta 4.04.74-jel, tehát mindössze 300-at különbséggel a két magyar. Az ötödik helyen jön be Gyurta Gergő. Tehát Bernek negyedik, Gyurta ötödik. És akkor még egyszer, Berneknek 4.04.71 az ideje, Gyurta Gergőnek pedig 4.04.74. És meggyőződésem, hogyha Bernek Petinek nincs ez a betegség, és nincs ez a nagyon-nagyon sok kihagyás, akkor megvan bőven az érem. Azért láthattuk, hogy egészen csodálatosan versenyzett 200 méterig. Ott végig a második helyen állt, 250-nél még harmadik volt, és aztán ott visszaesett, és végül a negyedik helyen fejezte be a versenyt. Gyurta Gergő meg pont ellentétes utat futott be, mert ő ötödik helyen fordult, és aztán utána tudott javítani a pozícióján, de aztán végül, hiába volt már negyedik is, Bernek Péter visszaelőzte őt. Úgyhogy Daya Szetó megnyeri a férfi 400 vegyest, Fraser Holmes lesz az ezüstérmes, Almeida pedig a bronzérmes, Bernek a negyedik, Gyurta az ötödik. A műsor...